Ilyen csókolom a legkomolyabb hely. Legkeményebb emberekkel, ütőképesek boxolók gyerekekkel. Boxolók vagyunk, szép bombázok, a kertek, rohad a faltak, tele bevetők, kutyák, jó magam és társam, pártaiak gondolatok. Ki is lehet lenni ma, meg is lehet tenni ma, meggyúrjuk ki magunkat, ki magunkat, ki magunkat. Ez a trió, ez a trió, ez a trió, becsületes, mert a neonidász.